1920-ban alakult meg az Eötvös Cirkusz, a 95 éves fennállással Magyarország legrégebbi utazótársulata, a hazai és nemzetközi artistákból álló vándortársulat a jubileumra új műsort állított össze, legenda címmel. Azért, mert önmagában a cirkusz is legendás, már ennyi éve üzemel. Ezen kívül nagyon sok olyan produkciót elevenítünk fel, ami önmagában legenda, mint például a Rómeó és Júlia legendája, a Szépség és a Szörny legendája, a Notre-Dame-i toronyőr és a Szépség és Esmeralda legendája, a Vadnyugati hatosfogat, Mary Poppins legendája. Ezek mind-mind artista produkciók, amelyek fantasztikusak, páratlanok a világon, szinte mindenhol megállnák a helyüket. A bohócok, zsonglőrök és artisták mellett több mint 100 állat utazik a társulattal városról városra. A jól megszokott lámák, zebrák, pónilovak mellett mosómedvék, kenguru, borzok is fellépnek a porondon, a műsorok sztárjai pedig az oroszlánok, bengáliai tigrisek és a különleges rózsaszín tigris és a hatalmas fehér oroszlán Zeus. Az emberek mellett az állatok is alkalmazkodtak mára az utazás és az időjárás kihívásaihoz. Ezek az állatok ugye nem ellettek szakítva az élőhelyükről, ezek mind fogságban születtek, tehát így nőttek fel, hogy ezt az életmódot megszokták, tehát nekik ez természetes. Különleges ilyen stresszmentes papírjuk is van, ami meg lettek vizsgálva még annó Olaszországban, hogy semmiféle stressz helyzetben nem nincsenek, mert ez a szokott életmódjuk. Akkor lennének stresszben, ha ebből az életformából kiszakítanák őket, és hirtelen valahogy elraknák őket mondjuk az oroszlánokat a szavannára, na az nekik egy stresszes élet lenne, mert nem tudnák, hogy találják fel magukat. Ellenben itt a cirkusznál itt élték le az eddigi életüket, és itt érzik jól magukat, ezt szokták meg. Az állatok nem csak a porondon lesznek láthatóak, az előadások szünetében állatlátogatót is tart a cirkusz, és a szelídebb négylábúakat meg is lehet simogatni. A 2,5 hónapos kis oroszlánokkal pedig akár közös fotó is készíthető.